Haló, haló, sziasztok! Szép estét minden magyarnak határon innen is túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Nézzük is az FOMC meetinget élőben kamatláb emeléses 2023 decemberében, hogy mi lesz itt a helyzet. Ja, már ez kijött, hogy jó, enyém az első like. 0% lett a kamatláb emelés, ahogy vártuk. Most már csak a magyarázkodás kell Jerome Powell-től, hogy milyen lesz a hangvétele, az lesz már csak fontos. Megy itt amúgy, minden megy, jó, oké, felvétel, jó. Azt mondja, hogy George, ahogy nézem, most nincs itt, hogy videót csinálna, akkor már elkezdte volna szerintem, úgyhogy akkor nézzük itt élőben a FOMC-osnál, és akkor az elejére még gyorsan egy-két percünk maradt, azt mondja, hogy az előző részek tartalmából, ugyebár ezt vagy 8-szor el fogja mondani a mai fontos meeting alatt is, amikor nem tud válaszolni majd valamire, vagy nem akar válaszolni majd valamire, hogy a kollégáimmal erősen elköteleztük magunkat arra, hogy visszavigyük az inflációt 2%-ra. Meg hogy az árstabilitás a gazdagságunk alapköve. Ugyebár az árstabilitás az azt jelenti, hogy 2%-os infláció, nem is tudom, hogy lehet stabilnak hívni, ami mindig romlik minden évben szándékosan, vagyis 2%-os pénzrontás, mert a rejtett adó feltűnik a népnek is, ha magas, azt nem szeretik. A további adatok elemzése után fogunk majd legközelebb is döntéseket hozni, ezt is el fogja mondani egy csomószor, amikor nem akar választ adni. Illetve, hogy persze csökkentjük is majd a kamatlábat, ha látjuk, hogy már el tudjuk érni a 2% inflációs célt. Hát ez nem olyan általános, de ezt is szoktál utóbbi időben, jó? Hogy jön majd kamatláb csökkentés, de hát majd csak jövő nyáron. Na és akkor kezdünk lassan. Pont meglettem mindennel. Grand Pro kezdődik a vérfürdő, kíváncsi leszek én is. Ja, egyébként igen, addig a háttérben a Dixi már ekkorát szakadt a 0% kamatláb csökkentésre. S&P felment, a Dow Jones néztem, hogy a Dow Jones 36.815-ön. Tehát ha most tovább menne, világ legmagasabb árán lenne. Ha most nem törné meg a mondandókájával az egész piacot még Jerome Powell, akkor itt ma estére világpiac legmagasabb ára. A plafonja 36.954 dolláron volt a Dow Jonesnak, most 36.820-on van, még mindig megy fel kicsit. Úgyhogy ezek nagyon belendültek. A Bitcoinnál viszont ugye már ekkorát ugrott, nem láttam most hány százalékot ugrott, mindegy a Dow Jones. De a Bitcoin meg épp, hogy 42.100-ról feljött 42.300-ra, 400-ra. Még azért nem ugrott, tehát 45-en, na meglátjuk, de egyelőre az, hogy Dixi szakad, de most ez fordulhat meg kőkeményen az ellenkező irányba. Vagy akkor megyünk így tovább mindennel, és akkor a világ legmagasabb ára. Mi az a nagy csőn, nem kezdik ezek még itt a... Na, kezdi. A szokásos szöveg maximum mindenki dolgoztatunk, 2%-os mesterséges infláció a célunk. Igen, nézzük át a dolgokat. Az inflációt kisebbre rajzoltuk. Na jó, nem mi, mert nem ők rajzolták, hanem az Biden rajzoltatja kisebbre KSH-val. De még mindig nagyon magas az infláció. Még bizonytalan a jövő. A következő évvel kapcsolatban mondom, hogy teljesen elköteleztük magunkat arra a pénzrontás fenntartásával, hogy mindenki dolgoztassunk élete végéig. Ez mindenki számára jó lesz, ugye vár, a gazdagoknak, a szegényeknek sose. Tavaly év óta igen, megemeltük a kamatlábat nagyon. És részvényeket is adtunk el. A gazdaságot próbáljuk összetörni ezekkel a lépés manipulációnkkal. De még nem tudjuk, hogy hol járunk, majd egyszer majd kiderül. Ezért nem változtatunk a kamatlábon. Továbbra is adjuk el a részvényeket. Óvatosak vagyunk. Nem tudjuk, hogy meddig tartjuk majd eddig, majd ha jönnek később adatok, majd később következő meetingen majd mondunk többet, ennyit tudok. Jelenleg, hogy nem tudom még mi van. Growth of economic activity has slowed substantially from the outsized pace seen in the third quarter. A gazdasági tevékenység lelassult, azt mutatják a számok, ez mekkora hazugság, hát 5% fölé rajzolták a GDP-t. Azért utána megmondja, hogy nőtt a GDP, mikor előtte mondja, hogy jaj, hát nagyon csökkent. Jó.
Az ingatlanpiaci szektor oldalazik, nem sok semmi történik, állóvíz van. Na ez mi a tipp? Valódi GDP, de nincs valódi GDP, hát romló papírpénzbe méritek, mínusz GDP van mindig az inflációt, hogyha levonjuk. De azt tippelik, hogy le fogják rajzolni a GDP számot 2%-ra, hogy nehogy legyen, nehogy olcsó, több kenyeret tudja venni senki a fizetéséből. Over the past 3 months, payroll job gains averaged 204,000 jobs per month, a strong pace that is nevertheless below that seen earlier in the year. Azt mondja, erős a munkaerőpiac, de azért az évelei adatok alatt van. Munkanélküliségi ráta 3,7. Igen, több lett a munkás. Ugyebár itt. Ezzel. Hogy már. Ezt magyarázza, hogy a kereslet kínálatszám 1,3-ra csökken már. De még mindig egy fölött van 1,3, még többet embert akarnának dolgoztatni, mint amennyi akar. Munkanélkülisége ráta sehova nem fog menni, akkor így 4% környékén fogják rajzolgatni mindig. Ja, vagy lehet, hogy ez rémészgetés, mert jövőre majd 4% fölött lesz. A mesterséges infláció már régóta 2% fölött van. Jó, egész éves inflációs adatokat mondanak, hogy még magas. Még tovább kell várni, majd még lentebb rajzolják Bidenék az inflációs számot, majd akkor nyugszunk meg. PC inflációs adat, az ő kedvencük. Ezt is látjuk, hogy rajzolják egyre kisebbre, jó? Már le fogják rajzolni 2%-ra a következő évekbe. Az már nem fog feltűnni akkor a lopás, az csak kicsike, azzal már lehet hosszú távon vinni. Igen, mindenkit élete végéig dolgoztatni akarunk, úgyhogy elrontjuk a pénzt majd minden évben, ez nekünk a feladatunk, ez a kettő. És jaj, tudjuk, hogy nagyon nehéz, hogy amit csinálunk, amiatt mesterséges infláció lesz, és minden szegény ember még szegényebb lesz. Jaj, ezt tudjuk, ezzel nagyon tudjuk. És majd visszarajzoljuk a 2%-os pénzrontásra. Már hanyatszor mondja el, hogy 5% fölött van a kamatláb? $1 trillió részvényt eladtak elvileg. Jó, tartják, másodszor mondja el, nagyon nincs mondandója, másodszor mondja el, hogy nem változtatnak a kamatlábon. Arra vagyok kíváncsi, ha $1 trillió eladtak részvényt, az mit jelent a piacon? Ezek csak 2020-as adatok lesznek, 500 legnagyobb cég, itt nincs trillióba írva. Ja, a tőzsdepiacok 90 trillió, most 100 trillió lehet, tehát 1%, amit ők eladtak, annyit jelent a tőzsdén, nem egy nagy vasszizdasz. Már megint elmondja, hogy majd hosszú távon levisszük 2%-ra, ez tiszta komoly, hogy egy percig elmehetek máshova, nézhetek más adatokat, amik még fontosak is, az közben semmi nem történik, mert ugyanazt mondja, mint 3 perccel ezelőtt. Na most akkor rajzolgatnak monetáris politikát, hitelbuborék, piramis játékot. Ez micsoda? Ja, ez a kamatlábos manipuláció. Jövőre lerajzolják 5% alá kamatlábat, 2025-re 3-4% közé, 26-ra 3%-ra, hosszú távon meg majd 2%-ra. Jó. Will be 4.6% at the end of 2024, 3.6% at the end of 2025, and 2.9% at the end of 2026, still above the median longer-term rate.
Itt a 19 ember, a 19 pötty. Itt a 19-ből, hogy hányan tippelnek emelésre. 2 hónappal ezelőtt 12-en tippeltek arra, hogy nem kéne már, vagy emelés, 12 hét volt, mindegy, 12-en tippeltek, hogy még emelni kéne. Óvatosak vagyunk, majd a következő meetingen majd figyeljük az adatokat, amik addig jönnek, majd akkor mondunk újat. In determining the extent of any additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account the cumulative tightening of monetary policy, the lags with which monetary policy affects. Jó, a 2%-os pénzrontás eléréséhez majd figyelembe vesszük az adatokat. Elköteleztük magunkat, hogy levigyük 2%-ra a műinflációt. Már harmadszor mondja el, kb. 3 perc alatt, vagy 5 alatt. Kötelező, hogy az ár stabilitás 2% pénzrontás legyen, mert csak akkor tudunk mindenkit élete végéig dolgoztatni. Még egyszer, hogy összefoglaljuk, tudjuk, hogy mindenkit megszivatunk ezzel, tudjuk. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Na ugyanezt negyedszer elmondta. Jó, oké, na akkor most már kérdezhetnek is. Thank you, Chris Rugaber at Associated Press. I wanted to ask, how should we interpret the addition of the word any before additional firming in the statement? I mean, does that mean that you're pretty much done with rate hikes and the committee has shifted away? Befejeztétek már a kamatlábemelést? Semlegesek vagytok, hogy álltok hozzá? Mit jelent ez a bármi történhet? Kifejezetten a bármival kapcsolatban. So we added the word any as an acknowledgement that we believe that we are likely at or near the peak rate for this cycle. Azért mondtuk, hogy bármi történhet, mert úgy tűnik, hogy már plafonja közelébe vagyunk a kamatlábnak, már tovább nem mondja ki, hogy nem akarunk emelni, csak hogy a plafonja közelébe vagyunk. De nem akarjuk kivenni a lehetőségét, lehet, hogy majd még fogunk emelni, úgy néz ki, hogy már nem, de lehet. Még rémizgetni akarunk. Steve Leisman, CNBC. Happy holidays, Mr. Chairman. Fed Governor Chris Waller said that if inflation continues to fall, then the Fed in the next several months could be cutting interest rates. I wonder if you could. Igen, az egyik központi bankár azt mondta, hogy kamatláb csökkentés már a következő hónapokban is lehet, ha lentebb rajzolják az inflációs számot. So of course I don't comment on any other officials, even those who work at the Fed. Nem mondhatok semmit, azt sem, mint amit a kollégáim mondanak a USA többi tőzsde felegyeletétől, semmit nem mondhatok erről. When we started out, right, we said the first question is how fast to move, and we moved very fast. The second question is, really. Elsőkor is volt a kamatlábnál, milyen gyorsan emeljük, gyorsan emeltük. That's really the question that we're still on here. We're very focused on that. As I mentioned, people generally think that we're at or near that, and think it's not likely that we will hike, although. Sokan azt hiszik, hogy nem valószínű, hogy lesz már kamatlábemelés. When you get to that question and that's your answer, there's a naturally it begins to be the next question, which is when it will become appropriate to begin dialing back the amount of policy restraint that's in place. So that's really the next question. De mondja, hogy fogalma sincs, nem tudják, hogy mikor kéne majd kamatlábat csökkenteni, mert mi alapján tudnák, majd nézegetnek valami számokat. Strong growth that is appears to be moderating. We're seeing a labor market that is coming back into balance by so many. Erős növekedés, gyengül vissza a munkaerőpiac is, gyengülget, már jobban tetszik, lájkolja. De senki nem mondja még, hogy győztünk, még nem lehet előre kijelenteni. That's really the question that we're on. But of course, the other question, the question of when will it become appropriate to begin dialing back the amount of policy restraint in place. That ő újra kell magyarázza a kamatláb csökkentést. And is clearly a topic of discussion now in the world and also a discussion for us. Na, most már világszerte legalább megkezdődött a beszélgetés arról, hogy valamikor már lehetne majd kamatlábat csökkenteni is. So it comes up in this way today.
everybody wrote down an SEP forecast, so many people mentioned what their rate forecast was, and there was no back and forth, no attempt to sort of reach agreement, like this is what I wrote down, this is what I think, that kind of thing, and Na, preliminary kind of a discussion like that. valami, ami konkrétum. And I would say there's a general expectation that this will be a topic for us looking ahead. That's really. Na most már, ha előre tekintünk, erről már lassan már el kell kezdenünk beszélgetni a kamatláb csökkentésről is. Úgyhogy ja, megy fel, vidd el tovább. Hi, Chair Powell, Rachel No. Siegel from the Washington Post. Ó, mindjárt a világ legmagasabb árán a Dow Jones. At this point, can you confidently say that the economy has avoided a recession and isn't... Most már ki tudod jelenteni hivatalosan, hogy akkor elkerültük a recessziót? Hát biztos azt fogja mondani, hogy nem, mert nem tudunk semmi konkrétumot soha mondani, nem, még nem is fogunk. I think you can say that there's little basis for thinking that the economy is in a recession. Igen, azt mondhatjuk, hogy már csak egy kicsike alapja van annak, hogy recesszióban lenne a gazdaság. Nem tudom, mire, mikor 5% fölé rajzolták a GDP-t. De még jövőre lehet recesszió, mindig bármikor lehet. So it's a possibility here. Lehet. Since the beginning, that there was a possibility. A kezdetek óta mindig is lehet a recesszió. That the economy could cool off in a way that enabled inflation to come down without the kind of large job losses that have often been associated with high inflation. Tetszik neki, hogy nem kell kirúgni azért annyi embert, azt mégis lerajzolták Bidenénk az inflációs számot. Many forecasters on and off the committee are seeing. This result is not guaranteed. It is far too early to declare victory. De még nem mondhatjuk ki, hogy győztünk. Túl korai lenne. Csomó rizikó van, nem tudjuk majd mi lesz, majd meglátjuk egyszer. Nonetheless, where we are is we see the things that I mentioned. I'm curious if you're looking back on the past year, you talked about navigating Múlt évre visszatekintve. skies. Can you talk about some of the ways in which the economy surprised you most this year, where you thought it would behave in one way? Idén mi lepett meg nagyon a gazdasággal kapcsolatban? Forecasters generally, if you go back a year, were very broadly forecasting a recession. De egy évvel ezelőtt még mindenki recessziót várt, meg azt harsogták. That includes Fed forecasters and really essentially all forecasters. A very high proportion of forecasters were expecting very weak growth or a recession. Not only did that not happen, we actually had a very strong year. And that was a combination. Aztán jött egy erős év. But also real gains on the supply side. So this was the year when labor force participation. Ennek örül, hogy visszatudtak egy csomó embert be tudtak tenni dolgoztatni. Hogy levitték a kereslet kínálatarányt a munkaerőpiacon 2-ről 1,3-ra. Really began to unwind. So we had significant supply side gains with strong demand, and we got what looks like a 2.5% plus or a little more than that growth year at a time when potential growth this year might even have been higher than that just because of the healing on the supply side. So that was a surprise. És nőttünk is idén, igen, 2,5% a GDP-be átlagban egész évben, amúgy meg már 5-ön tartunk, azt én teszem hozzá, vagy tartanak. A year ago, but in a very different setting. And I would say the labor market, because of the stronger growth, has also been significantly better. If you look back at the SEP from a year ago, there was a significant increase in unemployment. That didn't really happen. We're still at 3.7%. So we've seen, strong growth. Alá kell húzni, nagyon lájkolja a munkaerőpiacot, nagyon-nagyon tetszik neki. It's that's what we see, and that I think that combination was not anticipated broadly. Thanks, Howard Schneider with Reuters, and thanks for taking the questions. I wonder if you could give a little more color or detail on what motivates the lower rates next year. Mi miatt fogtok kamatlábat csökkenteni jövőre? Between PCE inflation, core inflation, and the federal funds rate stays constant over the year. Are you simply calibrating against the fall in prices, in the price level that you're expecting? Azt tippelitek, hogy majd csökkenni fog az infláció, és akkor majd amiatt fogtok kamatlábat csökkenteni, vagy miért? Nothing quite that mechanical is happening. The SEP nem így. is a bottoms up, built from the bottom up, right? So I think people are looking at what's happening in the economy, and I think if you look at the big difference from September in the SEP, the expectations for inflation this year, both headline and core, have come down, really significantly in 3 months.
that's a big piece of this. At the same time, growth is... Na mi van már? Infláció, igen. Kisebbre rajzoltuk az elmúlt hónapokban. As appropriate, and we've got A GDP-t nagyobbra rajzoltuk. market reports which suggest, again, significant progress toward greater balance across a broad range. Most már egyensúlyba, minden egyensúlyba lesz. Most már mehet tovább a hitelbuborék piros játék lassan. People look at that and they write down basically each individual writes down a forecast and a rate forecast that goes with that forecast. We tabulate them and publish it. And so it isn't, you ask about real rates, I take it, that is something that we're very conscious of. Na igen, mert a konkrét kamatlábakról kérdeztél, de mi válaszolhatna is rá. Part of how we think about things, but really it's broader financial conditions that matter, and as you well know, it's so hard to know exactly, what the real rate is, or exactly how tight policy is at any given time. A sok adatot majd figyeljük, meg nem tudjuk, hogy mikor kell megállni, meg mikor kell előre menni, nem tudjuk, mikor kell mit csinálni, majd valamit közben majd valamit csinálunk. If you look at the projections, I think the expectation would be that the real rate is declining as we move forward. De igen, de arra azok az elvárások mindenki részéről, hogy majd csökkentjük a kamatlábat, ahogy telik az idő. Given the slowing of inflation and the fact that the deeper you get into 2024, the closer you get to a presidential election. Jövőre jön a választás is évvégén. Yeah, no, we don't think about political events, we don't think Nem vesszük számításba a politikai eseményeket, na persze, ekkora hazugságot. Hát egy év múlva a választásra jó számokat kell mindenre rajzolni Biden alá, már hónapok óta ez megy. Igen, amikor kijön Biden beszélni valamiről, egy fél nappal előtte változtatják meg, hát nem véletlenül van itt a munkaerőpiacnál, meg a inflációnál is az is egy, de a munkaerőpiacnál is, hát a reggel még azt mutatja, hogy nagy a szám, Biden kijön délután magyarázni, hogy veri a mellét, hogy milyen jól csináljuk a gazdaságot, azt akkor egy fél nap alatt, mielőtt kijön Biden, lerajzolják a múlt havi számot, hogy nagynak tűjjön, ami sehova nem ment. 60, 90 days ago. So that's how we're approaching things. And as I mentioned, we wrote down this SEP. And Mi az az SCP? People have individual assessments of when it will be appropriate to start to dial back on. Jó, ez az SCP a 19 pöttye, 19 emberük, akik tippelgetnek össze-vissza. That's another assessment that we're going to... Majd azokat is figyeljük, hogy ők miket tippelgetnek. So, as time goes forward. Na, majd ahogy telik az idő, majd ilyeneket fogunk csinálni. Nick Timrose of the Wall Street Journal. Chair Powell, you've argued over the last year that policy tightening started before you actually lifted off because the market anticipated your moves and tightened on your behalf. The market is now easing policy on your behalf by anticipating a funds rate by... A piac már azelőtt elkezdett korrigálni, mielőtt még megkezdted a kamatlábemelést, most meg már megy fel a piac azelőtt, hogy megkezdenének a kamatláb csökkentést. Ez jól érzed magad így, vagy ezzel így most mi van, mit gondolsz erről? The sort of seesaw thing back and forth we've had over the course of the year of markets moving away and moving back and that kind of thing. So igen, a piacok ide-oda mozognak. We focus on what we have to do and how we need to use our tools to achieve. Jó. Mi csak a saját dolgunkra koncentrálunk, hogy tudjuk feltartani az élet végig történő szolgaságot a pénzrontással. Those are going to show up in market conditions or they won't, but in any case we have to do what we think is right. De mi azt csináljuk, amiről mi azt hiszük, hogy jó. Erős túlzás, hogy jó kinek, attól függ. With what we're trying to accomplish, and in the long run they will be, of course, because we will do what it takes to get to our goals, and ultimately that will mean that financial conditions will come along. But in the meantime, there can be back and forth, and I'm just focused. Nekünk annyi a lényeg, hogy fenntartsuk a 2%-os pénzrontást, meg a szolgaságot életvégig, az közben bármi történhet, az tök mindegy, majd úgyis idejük adunk ki végül. Na, mikor mondanád, hogy na most már tényleg alacsonyra van rajzolva az infláció? Tök jó, hogy már megy a csökkenő infláció. Mesélje másfél éve, ez persze nem így mondja. If you look at 12 months measures, you're still well above 2%. You're actually above 3% on core.
Nem ezt kérdezték, hogy mi volt múlt hónapban, hanem hogy majd mikor mondod azt, hogy most már alacsonyra van rajzolva, az kamatlábat csökkentünk. Még több kell, még lentebb kell rajzolni, még több kell, nem fog úgyse számot mondani. Ez a mi munkánk, a 2%-os pénzrontás minden évben. Szóval nagyon erre koncentrálunk, mi 2%-kal akarjuk rontani a pénzt minden évben. Mert az nem tűnik fel a népnek. Nyugodtan mondhatom, hogy teljes a bizonytalanság. Majd meglátjuk, hogy mi lesz a jövőben. Az van, hogy tényleg ezeket mondja, amiket itt nyersen fordítok. In the S&P from today, growth is notably below potential in 2024. If growth were to surprise us, A GDP-t eléggé kisebbre rajzoltátok 2024-re. Would it still be possible to cut rates? Or put another way, is below trend growth necessary to cut rates, or would continued progress on inflation alone be sufficient? Alacsony inflációs GDP számnak mi köze lesz a kamatláb csökkentéshez? Elég csak az inflációt kisebbre rajzolni. Jaj, már megint jön ezzel. Jó, a GDP számok, igen, az is, meg az infláció is, meg minden számít, meg majd nézzük a csomó adatot, aztán majd egyszer kitalálunk valamit belőle. Ha nagyobb lesz a GDP, az jó lesz az embereknek, a piacoknak. De így is úgy is 2%-ra fogjuk végül rajzolni a pénzrontást. Ez a válasz. Amúgy egyébként azt akartam kérdezni, hogy ha a GDP növekedési trend, az problémát jelentek. Önmagában nem probléma, csak nehezebbé teszi a céljainkat, akkor nehezebb, ha tényleg nő a gazdaság, akkor ott majd fizetést is fognak adni az embereknek, meg ilyenek, mi meg azt ki nem állhatjuk. Vagy fizetés emelést. És akkor ha erős lenne, igen, a GDP, a gazdaság, meg minden, akkor még tovább kitartanánk magasan a kamatlábat, hogy nehogy már bárki is több kenyeret tudjon venni, mint tavaly. Hi, Chair Powell. Neil Irwin with Axios. How do you interpret the state of the labor market right now, and in particular, munkaerőpiacot, hogy nézed most? Hogy áll? Hát az előbb mondta, hogy lájkolja. What would you need to see to conclude that it has reached that balance? Mit mondaná, hogy mikor lesz egyensúlyba? Hát elérni az egyet, az 1-3-ról. You see job growth still strong, but moving back down to more sustainable levels given population growth and labor force participation. Things that are not quite semmi. But let me go on with that list. Claims are low. If you look at surveys of businesses, they're sort of the era of a munkanélküli segélyekért kevesebben jelentkeznek, valami a cégeknél, a kérdőív. Nincs olyan emberhiány, hát már nem 2-n van ez a szám, hanem már 1,3-on. Job availability was the highest that it ever been or close to it. That's now down to more normal levels by so many measures. Participation. Ez magyarázza külön ezt az 1,3-at, hogy ez már tetszik neki, mert már nem 2. Már nem kétszer annyi embert akarna, nem csak fele annyi ember dolgozna, mint amennyit fel akarnak venni. Consistent with 2% inflation over a long period of time, they've been gradually cooling off. But if wages are running around 4%, that's still a bit above, I would say. De a fizetések 4%-on lennének évente, a növekedés az nem lenne túl jó. Összességében nagyon pozitív a munkaerőpiac, tehát lájkolja, amit az előbb berajzoltam. Ez a lényeg. Tetszik neki akárhogy magyarázza körbe. Jones, Financial Times. I'd say the mood among De fura hangja, ő eddig nem volt. seems to be one of cautious optimism, which is somewhat corroborated by your forecast, by this sense that we are going to have a soft landing. Yeah, when we hear from the general public, there's a lot of discord about economic conditions.
What do you think explains this disconnect, and does it matter for policymakers? Hú, pillanat, elkavarodtam ebbe az angol akcentusba, pedig jó, olyan furcsa volt, de mindegy. Értettem, csak csodálkoztam ki, az meg mi. Infláció csökken, az jó hír. De a árak nem csökkennek. Néhány területen csökkennek, de összességében nem. Az embereknek még mindig sokat kell fizetni mindenért. Ezt az emberek nem szeretik. Nem azt mondja, hogy mi ezt nem akarjuk, mert mi ezt akarjuk. Elgondolkodott azt, hogy az emberek ezt nem akarják, igen. Jaj, nem áll hazudjál ekkorát, azt mondja, hogy a fizetésemelés jobban nő, mint az infláció, ekkora hazugságot bemer nyomni élőben, de durva. Csak annyit tudunk, hogy csináljuk a munkánkat, fenntartjuk a élet végig tartó szolgaságot. Mindenki dolgozzon, mindig a rendszer szolgálja, legyen mindenki, ez nekünk a célunk. Egyre többen. Hi, Victoria Guido with Politico. I wanted to ask, you know, on the flip side of if things start to deteriorate rapidly, if we do fall into a recession, if we do start to see unemployment rise. Ha mégis recesszió lenne, meg nőne a munkanélküliség, infláció még tovább nőne, akkor mi lenne a kamatláb csökkentéses tervekkel? If the economy looks like it's starting to fall into recession, if the jobless rate starts to rise. Ugyanazt megkérdezte, jó? Hát reméljük nem ez lesz. Reméljük más lesz, egyértelműen. Tudja ő ezt, mert megvan, le van már nekik rajzolva, hogy mikor milyen számot fognak rajzolni, nincsen a közel a valósághoz. Jön a csökkentés jövőre. Without a significant increase in unemployment. That's what we're trying very much to achieve, and not something we're looking to see. But would you take that as a signal that you should cut rates? Obviously what we'll do is we'll look at the totality of the data. Jaj, már megint. Na de mikor csökkentenék kamatlábat? Jaj, hát majd az összes adatot majd később majd megnézzük majd egyszer. You can describe a situation like that where if there were the beginning of a recession or something like that, then yes, that would certainly weigh heavily in that decision. De ha recesszió lenne mégis, akkor megváltoztatnánk a döntésünket, de hát olyan nyugodtan mondta, hogy ez már előre meg van kb. Rajzolva az egész. You were by your own admission behind the curve in starting to raise rates to fight inflation, and you said earlier, again, the full effects of our tightening cycle have not yet been felt. How will you decide? Aha, a kamatláb emelésről még nem tudjuk, hogy elég volt. Na de mikor mondanád ki, hogy na most már tudod, hogy elég volt a kamatláb emelés, már csökkenteni kéne? So we're aware of the risk that we would hang on too long. Tudatában mondjuk a rizikónak, hogy rizikós lenne sokáig magasan tartani a kamatlábat. Nem akarjuk ezt a hibát elkövetni. We've come back into a better balance between the risk of overdoing it and the risk of underdoing it. Not only that, we were able to focus hard on the price stability mandate. Egész jó egyensúlyban vagyunk Először egyszer azt mondja, hogy nem tudja, hogy hol vagyunk, meg majd kitaláljuk, meg fogalmunk sincs, utána meg azt mondja, hogy de nagyon jól állunk, nagyon-nagyon egyensúlyban vagyunk. Ma majd erre is figyelni fogunk a jövőbe, későbbiekben is. And what we see the same thing other people see, which is a strong economy, which really put up quite a performance in 2023. We see erős a gazdaság 2023-ban, már erős lett. Reason to believe that growth will come in lower next year. Azt hiszük, hogy jövőre majd kevesebb lesz a növekedés, a GDP. Median participant wrote down 1.4% growth, but you know we'll have to see. De majd ezt se tudjuk, ezt majd nem látjuk jövőre, hogy mi lesz. Progress on inflation and you know the labor market remaining strong, but ideally without seeing the kind of large increase. Jó, az inflációt kisebbre rajzoljuk, a munkaerőpiacot lájkolom. When you begin the cutting cycle,
will it be essentially run the same way you do it now with raising rates where you... Aha, a kamatláb csökkentése az ugyanúgy fogjátok csinálni, mint az emelés, hogy rohadt gyorsan fogtok kamatlábat csökkenteni? To some particular measure of progress. We haven't typically tried to articulate, with one exception, a really specific... Hát erről nem nagyon beszéltünk eddig egy kivétellel. Remember the thresholds that we used in, I guess, 2013. 2013-ban milyen szinteket használtunk, az volt, hogy... Ja, hát jó, még el se kezdtük a beszélgetést erről, ma majd kitaláljuk jövőre. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence of Fox Business. So, if the Fed cuts rates, as the dot plot is showing, about 75 basis points, does that signal that there's a belief of weakness next year in the economy? Ha jövőre már összességében 0,75%-at 75 bázisponttal csökkenteni fogjátok a kamatlábat, arra tippeltek, akkor ez jelenti, hogy gyengülni fog a gazdaság? We don't debate or discuss what the right, whose SEP is right. We just say what they are and we tabulate them and publish them. So it's, it's important for people to know that, but it wouldn't need to be a sign of, it could just be a sign that the economy is normalizing. Nem kell, hogy annak jele legyen, az is lehet a kamatláb csökkentés, hogy normalizálódik, helyreáll a hitelbuborék piramis játék, a gazdagságunk. It could be more what I just described. De ennél több is lehet. How sticky is core inflation right now? A maginfláció, na az mennyire, hogy látod, van vele gond, nincs? We've seen real progress in core inflation. It has been sticky, and famously the service sector is igen, beragadt meg a szolgáltatási szektorba egy ideig, de most már ezt is rajzoljuk kisebbre. Which was the area where you would expect to see less progress. We are seeing some progress there, though. In fact, all three of the categories of core are now contributing. Goods, housing services, non-housing services, they're all contributing at different levels, meeting by meeting, or rather report by report. So. De hát ezek is folyamatosan változnak, szóval igen. Katerina Saraiva, Bloomberg News. Thanks for taking our questions. I just wanted to ask a little bit about, we had some pretty positive data this morning and yesterday. Pozitív adatok jöttek reggel, meg tegnap is itt inflációs, meg minden. But I just wanted to ask, how that kind of adds to your thinking, on the inflation outlook. Right, so we got CPI. Igen, volt sima inflációs adat, aztán jött a termelői inflációs adat tegnap, vagy ma. Hát ezek nagyon későn jöttek, ezek a tegnapi meg mai adatok. Participants are allowed to, encouraged to update. A pöttyözős emberek ezt pedig nem tudták beleszámítani. Until probably mid-morning today. After that, so staff has to accumulate all of that and create the documents that you see. So until about mid-morning, maybe late morning, it's okay to update. And I believe some people did update their forecasts based on what we saw today. Jó, de ma reggelig még frissítette, aki akarta az előrejelzését a tegnapi adatok alapján. How do you think about the economy we're in now, kind of post-pandemic? Do you think that there's been significant kamatlábemelés jövőre, meg a gazdaság mostani helyzeteit Covid után most mit látsz a kamatláb csökkentéssel kapcsolatban? Fundamental structural shifts is really hard to know the answer, and a very interesting one right now. The one that would affect. Ami hatással lenne. The one that comes to mind though is just the question of where the neutral rate of interest is. And so, for example, if it's risen, hol lesz a kamatláb? I'm not saying that it has, but if it were to have risen, that would mean that interest rates would need to be a little bit higher to convey the same level of restriction. The thing is, we're not really. Mi van? A természetes kamat az hol lenne, ahhoz képest majd manipulálnánk a mi kamatlábunkat? Ettől 10 évre vagyunk, bizonytalan minden. A természetes kamatláb majd kidolgozza magát, sokan azt mondják. De hát vannak itt csúszások itt a hatásokban, meg minden. Ezért mutogattuk, hogy a kamatláb emelést már egyre lassabban emeltünk, már nem olyan gyorsan, mint az elején.
Már nem szolgáltásokat, már terméket akarnak az emberek, hát persze. Legyezgetéssel nem lehet jól lakni, vagy egy masszírozással. Ahol étel kell, igen. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schellenberger with Yahoo Finance. You said back in July that you needed to start cutting rates before getting to 2% inflation. As you mentioned, PCE inflation... Kamatláb csökkentést már a 2%-os infláció elérése előtt elkezditek, azt mondtad, tavaly. Though when you look at supercore and shelter, they are of course stickier. So in looking at the different components of the data, how much closer do you have to get to 2% before you consider cutting rates? Hát úgyse fogja elmondani, mennyire kell közel lenni a 2%-hoz a mesterséges inflációnak, hogy kamatlábat csökkentsetek. Már háromszor megkérdeztek, háromszor nem mondta el. Ha már 2% lenne az infláció, akkor már túl késő lenne kamatlábat csökkenteni. Már jóval azelőtt akarnak, na jó, akkor lehet, hogy már 2,9-nél, 2,8-nál akárminél számot úgysem mond, de amint már kettesedik az eleje, akkor már lehet, hogy lassan jön a kamatláb csökkentés. Ja, jó lassan van hatása itt a kamatláb manipulációnak a teljes hitelbuborék rendszerre, úgyhogy ezt ki kell várni. Majd idővel. Semmilyen konkrét számot nem fogok mondani. Mert akkor később visszanézném, azt akkor kiderülne, hogy hülyeséget mondtam, úgyhogy nem mondok inkább semmit. Jean Young with Market News. Wanted to go back to the stickiness of inflation question. Over the past couple of years, a lot of central bankers have talked about the more difficult last mile of getting inflation back down to 2%. Yet it's also been surprising how fast inflation has come down this year. Egy éve még arról beszéltük, hogy nehéz lesz levinni 2%-ra a mesterséges inflációs számot, és egy pipok már mindjárt ott vagyunk. Do you subscribe to this notion still, or is it something different about the US economy? Valami változott az USA gazdaságába, hogy ez így lett. I think this, we felt since the beginning that it would be a combination of two factors. The first factor is just the unwinding of what happened in the pandemic, the distortions of supply and demand. Két dolog volt, a Covid megkavarta a kereslet-kínálat szinteket világszinten, az ellátási láncot. A második meg, hogy mi hogy manipuláljuk a kamatláb szinteket. Változott-e valami az USA gazdaságába? Lehet, meg az is lehet, hogy nem. Ez nem az infláció volt, amikor a kereslet nagyon nőtt volna. Itt a kínálati oldalon voltak korlátozások. Nem egy megszokott dolog. És szinte exponenciális, hogy függőleges, majd a termelés, majd visszajön a kínálat, majd nagyon gyorsan vissza fog ugrani, és akkor minden rendbe kerül. Valami ilyesmi történhetett. A kérdés az, amikor ennek majd vége lesz, the sort of supply chain and shortages side has some ways to run. Mi van? Amikor az ellátási láncok meg a kínálattal majd valami lesz, közben meg a munkaerőpiac egész rendben van. Ez teljes mértékben lehetséges. De hogy valami változni kell-e, hát fog-e, hát az lehet, nem tudom. Ha az inflációt lentebb rajzoltatják, munkaerőpiacon a kereslet kínálatot viszik lentebb egyfelé.
Igen, akkor azt hinnénk, hogy nehezebb dolgunk lesz, de mégse. Eddig azt hittük. Na, a részvényétekkel mi van a központi banknál? Kamatlábemeléssel, meg jó, már negyedik próbálja megkérdezni a kamatlábemelést, de hát úgysem mondja el, mert nem tudja. Alternatívá akarjuk tenni az alternatív kamatlábemelést, ezt kimondta. Nem tudom, ez mit jelent. Lehet, hogy ő is tudja. Jó, már 1,2 trillió dollár értékben adtunk el részvényeket, előbb mutattam, hogy 100 trillió van a tőzsdéken, úgyhogy egy 1% nagyon nagy hatása van, semmi. You know, there won't be any more to come out of, but there'll be a level where the reverse repo facility levels out, and at that point, reserves will start to come down. We still have, Mi van? You know that we intend to reduce our securities holders. Próbáljuk csökkenteni a részvényeinket. Has reached a level somewhat above that, consistent with ample reserves. Mert a megfelelő részvények, vagy nem részvényesnél, hanem vagyonnál, tartaléknál, akkor nem a megfelelő szinten vagyunk. És a megfelelő szintet el kell érni. Ez a jó így beszélni, mert akkor semmi konkrétum nincs benne. Majd ha megfelelő lesz, akkor megfelelő lesz. Érted? Megfelelő lesz majd egyszer. Egyelőre nagyon jól működik. Nem tudjuk, hogy minden nagyon jól működik. Kamatlábcsökkentés, még valami? Hogy tudja 28-szor körbe magyarázni, és semmit nem mondjon a kamatlábcsökkentésről? Gondolkozzunk ezen, hogy kéne most kamatlábat emelni. A válasz az, hogy ez az okon múlik. Ha a gazdaság gyenge, akkor csökkentjük a kamatlábat, ha erős, akkor növeljük, tehát ezt majd tudni kell, hogy mit kell csinálni. Ennyi, semmi konkrétum, csak a szokásos. Jó, akkor lement Powell bácsinak a magyarázkodása. George-nál átpéldén most már úgyis mindegy, nem volt semmi. Úgyhogy ennyivel ennyi, azt mondja, hogy várjunk már, nézzük már meg, hogy áll a minden. Hát a bitcoin, de igazán. Hogyha világ legmagasabb árán az már 37 000 fölött volt a Dow Jones, az már elért a világ legmagasabb árát. Hát ez lehet, hogy akkor folytatódik tovább a minden felfele menet, legalábbis a hagyományos tőzsdéken, Dixie meg szakad lefelé még mindig. Egyelőre ez van, nő minden, ha csak jó, meglátjuk mi lesz. Most per pill itt tartunk, minden szép volt, minden rózsásat, rosszadat nem jött, nem is akarják egyelőre manipulálni, úgy néz ki. Meg nagy évvégi akciót csinálni, akkor lehet, hogy ide már csak felfelé nagyon zöld minden. Jó, azt mondja, hogy igen, egy-két komment. Word of Thanks. Igen, ez se volt rossz. Dow Jones új csúcson, igen, írt a Daniban is. Ja, világ legmagasabb árán a Dow Jones all-time high-ot ütött. Bitcoin is megy felfele, pedig a altoknak a fele még azért piroska, még kicsit összevisszaság, de semmi rosszat, még manipulálni se akarják pirosba a piacot. Pedig most aztán simán lehetne. Na jó, majd meglátjuk mi lesz. Egyelőre ennyi. A bitcoin 42.600 dolláron, holnap ismét jövök a friss hírekkel, addig is további szép estét mindenkinek. Sziasztok!